Kiszakadt a karja, tőből kiszakadt a karja! Te is egy műkész, na hát itt a műkészsel, te rosszban sántikálsz el a műkészsel, vigyük be gyorsan a rendőrséghez! Ne bolondozz! Hogy művelsz ilyeneket? Mit akartál? Hal, te mit akartál? Kicsit a védéhez, mi? Gyerünk gyorsan, a rendőrséghez! Gyerünk gyorsan, gyerünk! Tehát az első Lefebvre professzor az újságíró volt, vagyis Fandor. Na, az igazi professzor az Párizsban maradt, ne is beszéljünk róla. Amikor a második Lefebvre professzor megérkezett, azt lehetett hinni, hogy ő az igazi, de szó sincs róla. Ha? Tehát nem ő volt? Fantomas volt, hányszor mondjam? Ki kell menni? Parancsoljon. Na most, Szóval abban a pillanatban elszabadul a pokol. A második Lefebvre professzor, vagyis Fantomas ráveti magát az első Lefebvre professzorra, vagyis az újságíróra, és kezdődik a bunyó. Igen, a bunyó. Engem is követek, hirtelen megfordulok, és leterítek két piszkot a harmadik kezemmel. A harmadik kezével? Persze, amelyik itt van a hasamon. Nem érti, kérem, a harmadik kezével. Ja, igen. Ne komplikáljuk a dolgokat, vagyis, hogy... Üljön le, doktorkám, jó van, ezt már mondta a csücs. Ekkor vettem elő az én kis műtyürkémet, amely mindenkit fejbe vágott. Poing. A fejbevágó műtyürke. Nocsak. És mit látok? 3 Lefebvre professzort. Az igazi épp akkor jött meg. Én viszont azt hívém, hogy Fantomasra vettem magam, neki mentem Lefebvre-nek. Tudnak követni? Hát jó, igen. Na, ez kétlem. Akkor üldözni kezdtem a harmadik orvost. Mit is beszélek, a harmadik tudóst. Dehogy, Fantomaszt. Na most már mindegy. Szóval ott áll az igazi professzor, akiről azt hittem, hogy valójában csak áll. És valójában a valódi volt. Minden világ. És dacárandóknak Rómában, Olaszhonban, Franciahon, első rendőr felügyelője hova jut? A bolondokhoz. A kötelesség áldozata. Professzor úr. Felügyelő úr, végtelen zavarban vagyok. Utána néztem, és minden azt bizonyítja, hogy ön valóban Franciaország első felügyelője. Megbízhatatlan tökfejek. No, professzor úr, De igen. A gépkocsi már rendelkezésére áll odakint. De kint várja a kapu előtt, mert nem tudott bejönni. És a sofőrön viszi el magát, de nem arra. Erre, parancsoljon. Parancsoljon, erre parancsoljon. Arra? Nem arra. Tessék. Köszönöm. Hálásan köszönöm. Kérem. Messze. Én zsívfelügyelő vagyok. Telefonáljanak. Bertrand felügyelőnek. Én zsívfelügyelő vagyok. Telefonáljanak Bertrand felügyelőnek!